Most az Ébredés nevű játékot fogjuk kibontani. Az Ébredés egy posztapokaliptikus játéknak tűnik. A történet az, hogy 5000 évvel telt el az emberiség hanyatlása óta, és eljött a civilizáció új hajnala. Törzseket tudunk választani, felfedezni tudunk a térképen, nyersanyagokat gyűjtünk, és ősi civilizációkat, technológiákat fedezhetünk fel. A doboz az rettentően nehéz. Nyissuk ki, és nézzük meg, hogy mi van benne. Nagyon jó ez az új doboz illat. Jelölők. Nagyon jó ez a kis befagyott színű Frozen világra emlékeztető jelölő. Vannak más jelölők is. Ezek, hát mondhatnám, hogy így figurákra emlékeztetnek, de nem, hanem van benne állatfigura, ház, illetve egyéb figura. Nagyon sok tasakot kapunk. Ezt szeretem, amikor egy játék így tasakokkal, extra tasakokkal lát el, és van hely hova pakolni. Villám, kis fa jelölők. Aztán újabb jelölők a játékosok külön színeiben. Ebből is nézzük meg, el ne guruljon messze. Aztán van itt egy kártya, ezt most ki is bontjuk. Meglett a bontás része. Különféle robotok, emberek, és hát ez a humanoid lény. Úgyhogy egy fantasy világban, félig meddig fantasy világnak is mondható fog játszódni. Ebből rengeteg van, aztán itt a végén vannak ilyen akciókártyák, nyersanyagok, ezeket majd később megnézzük. Aztán van, ezt most nem fogom kinyitni, ez a kampánypakli, a Pandemic Legacy-ból jól ismert, ezt majd később megnézzük. Ébredés. Ez lesz a szabálykönyv, rettentően színes, nem olyan hosszúnak tűnik. Aztán a kinyomós részek, hát ezeket általában már amikor felemelem, így ki is esnek, területlapkák, mind a két oldalán van. További lapkák, ezek a fehérek lehet, hogy nem, ez két oldalú ez is. Aha. Aztán itt lesznek a játékos karakter lapkák, amik megint csak két oldalúak. Ezt hirtelen nem tudom, hogy micsoda. Újabb játékos lapkák, az jól néz ki. Hofstadter János. Jó, a nevek azok izgalmasak lesznek majd. Még egy kinyomós, még egy kinyomós, és ez az, ami nagyon tetszik nekem. Ez a 3D-s, bevágott kártyákat tudunk belehelyezni, jelölőket, hogy ne csúszson el, rengeteg fajta opció van rajta, azért valószínűleg nem a legegyszerűbb játékok közé tartozik, és ebből, ha minden igaz, 4 lesz, ugyanis 4-en lehet játszani maximum a játékot. És a végén a térkép, amit inkább kiborítok, és az alján még lesznek, mert ezt lehet, hogy ezek, ugye a kampányban, hogyha megcsináljuk az első 4-et, akkor nyílnak meg új opciók, úgyhogy valószínűleg ez azra lesz, és itt a térkép, amit most megpróbálok kihajtani, hogy lássuk, hogy mekkora. Azért van hely, ez nagyjából így néz ki, rengeteg fajta opcióval, meg fogjuk nézni, ki fogjuk próbálni, és valószínűleg videókat is fogunk csinálni a kampánymódról,
illetve a végén majd csinálunk egy összegzést, hogy mennyire tetszett nekünk ez a játék. Ez volt az ébredés unboxing videó. Köszi, hogy velem tartottatok, gyertek máskor is!